Üdv prepperek és lámpafanok! Ebben a mai videóban nem egy fejlámpát, nem egy taktikai lámpát, nem is egy rúdlámpát szeretnék nektek bemutatni, hanem stúdiólámpákat. Mint ahogy látjátok, jobbra és balra is különböző színekkel van megvilágítva a stúdió és jó magam. És úgy gondoltam, hogy mivel ez egy nagyon klassz YouTube induló stúdió felszerelés, mert árban és minőségben is teljesen vállalható a cucc, ezért aztán eldöntöttem, hogy bemutatom nektek a Ulanzi VL120 RGB derítő stúdiólámpáját, amihez egyébként hozzá vásároltam egy 2 méter hosszú tripodot, amit nem csak a lámpához tudok használni, hanem bizony selfie-botként is tudom használni a kamerámhoz, így pedig nagy Jimmy-s zsiráf felvételeket tudok csinálni a DJI Osmo Pocket-tel. Úgyhogy ez a videó erről fog szólni, gyertek és tartsatok velem! De még mielőtt kicsomagolnánk és megnéznénk, hogy mit tartalmaz a doboz, előtte pár szóban beszéljünk arról, hogy a stúdióban milyen hatásokat lehet elérni ilyen színeffektekkel. Ugye jelenleg ezt a pirost és a kék fényhatást használom, ami egy klasszikus filmes és fotós világítás technika, ugyanis ez a fény drámai és esztétikus hatást kell. Kiemeli a kontrasztot és mélységet teremt a videón. Ugye zöld háttérnél, amit most is láttok, nagyon fontos, hogy a kontraszt megfelelő legyen, hogy szépen el tudjon választódni a ruházatunk a zöld háttértől, így pedig bármilyen hátteret tudunk festeni, és hatásos például egy olyan háttér, amikor ezek a fények, mintha a háttérbe is bevilágítanának, úgy vannak elkészítve. Úgyhogy most nézzük meg, hogy mi van a csomagban. Mi eszközünk egy ilyen szép tetszetős kis prémium hatáskeltő dobozban érkezik. Hát igazából egész nyugodtan beszélhetünk prémium minőségről is. Itt nagybetűkkel RGB. Itt van, hogy 2500 Kelvintől 9000 Kelvinig tud, tehát nagyon meleg fénytől nagyon hideg fényt is kibocsájtani. 3,7 voltos, 3100 mAh-órás akkumulátor található benne, és hát van benne egy RGB, tehát színes fény kibocsátására is képes. Na de nézzük meg, hogy mi van a dobozunkban. Bontsuk ki, szépen elénk tárul a doboz tartalma, mindjárt találhatunk ilyen pici kis garanciapapírt, leírást, szilikon drazsét, aztán itt van a mi kis lámpánk, egy ilyen kis csomagolásba. Kicsit ragad hozzá ez a szilikon tokhoz. Aztán kapunk egy USB-C, USB-A kábelt, és kapunk egy ilyen rögzítés, egy ilyen kis cuccot. Nos, hát nézzük meg a lámpánkat. Ugye egy ilyen kis szilikontok van rajta, tehát ez egy ilyen rugalmas kis szilikontok. Tulajdonképpen ez látja el a lámpánknak a diffúzor szerepét, mert az árnyékon látszik, hogy a lámpa egyébként ilyen keskeny, sőt kicsit ki is billentem, ilyen keskeny a lámpa, de ezáltal, hogy benne van ebbe a diffúzorba, így a oldalra terjedő fényt is tulajdonképpen ez a diffúzor nekünk szépen fölfelé, körbe, mindenhol le fogja teríteni. Na de rakjuk félre ezt a kis diffúzort, és nézzük meg magát a lámpánkat. Ugye itt az elején egy ilyen polikarbonát diffúzort kapunk. A szemfülesek szépen láthatják, hogy hány sorba, hány darab ledet találunk. Most ezt nem fogjuk megszámolni, de a szemfülesek megszámolhatják. A tetején találunk egy USB-C csatlakozót, ezen az oldalon pedig kapunk egy bekapcsoló gombot, egy voltmétert és egy billenő kapcsolót. Aztán ezen az oldalon találjuk a szabványos menetünket, amihez ezt az előző kis eszközünket ugye rá tudjuk
menetelni, aztán ezzel szépen oda rögzítjük, hogy megfeszüljön, és így bele lehet tolni egy ilyen vakupapucsba, így, és akkor ezt pedig a másik irányba húzzuk meg, és így nagyon stabilan egy ilyen vakupapucsba tulajdonképpen belerögzítettük a lámpánkat, és akár telefonunkat így rögzítve, akár tudunk vlogolni is, tehát lesz szép fényünk. De természetesen így tudjuk rögzíteni DSLR, Mills kamerákra is, tehát aki videózik, tudja, miről beszélek. Szerintem ez egy nagyon kis kompakt, jópofa kis cucc. Mérjük is meg, hogy hány gram, mert az érdekes lehet még. Ez segítségül hívjuk a mérlegünket, és így ezzel a vakupapuccsal mérjük. Hát 135 grammal lesz nehezebb a fényképezőgéped. Én szerintem ez nem jelentős, főleg úgy, hogy egyébként nagyon jó a fényereje. Na de nézzük is meg, hogy miről beszélek. Nos, hát így néz ki a mi kis eszközünk hátulja. Itt is fel van tüntetve az, hogy milyen akkumulátorkapacitással bír. Itt vannak a fény spektrumok feltüntetve, és hát kapcsoljuk is be. Ugye mindjárt a legutóbb használt funkcióval működik, ami most jelen esetben egy ilyen rendőrségi sziréna. Ugye összesen 20 funkcióval rendelkezik, és ezzel a billenő kapcsolóval tudjuk a funkciók között váltani. Ugye most egy ilyen szép RGB színváltó, igazából jobban járok, hogyha inkább oda világítok, bár mondjuk ezzel a fényerőt tudom szabályozni, de ez most így van, így most tudom szabályozni. Szépen végigmutatja az összes színvariációt. Ugye ez a 20-as, 19-es, ez lassabban csinálja, akkor kék villogó, zöld villogó, red villogó, különböző paparazzi, ilyenkor fehéren, RGB stroboszkóp, sima stroboszkóp, partifény, gyertyafény, tévéfény, tűzoltófény, hát sokféle fényt képes, de ugye ami érdekes a mi esetünkben, az inkább az, hogy a fehér fényt hogy tudjuk kikeverni 2500 lumentől 9000 lumenig. Ugye most jelenleg ott a mi kis kijelzőnk mutatja, hogy most 4380 Kelvinen és 5% fényerővel világít. Tehát ugye itt a százalékot tudjuk szabályozni. Ugye ez a maximális 100%-os fényerő, és hát látszik a fényből is, hogy ez bizony egy hideg fény, és hogyha átváltjuk ezzel a billenő kapcsolóval, akkor átmentünk a Kelvinre, megnyomjuk, és akkor a Kelvint tudjuk állítani. Tehát most átmegyünk szépen 2500 Kelvinre, hát ez egy szép, kellemes meleg fény, amint látjátok. És akkor menjünk el a hideg fénybe. Hát ez már nagyon kékes, tehát ez egy hideg fény, ami most jelenleg világít. És hát nagyon praktikus, mert hogyha videózol, és megvan neked az, hogy kell beállni, akkor ezeket lemented, vagy megjegyzed, és akkor legközelebb is egy ugyanolyan körülmények között igazából ezzel a színprofillal be tudsz állni, és nem kell már a fényeléssel úgy különösebben figyelned csak az irányát. Úgyhogy nézzük meg, hogy még ezzel a diffúzorral hogyan működik. Igen, most rá van rakva ugye a papucs. Látjátok, milyen szépen szórja oldalra is, nagyon kellemesen megvilágítja. Hátránya az, hogy ez fölhelyezve nehézkesebb úgymond a gomboknak az elérése,
de azért meg lehet vele békülni. Állítsunk át valami kis kellemesebbre, én nem szeretem annyira a hidegfényt, nem túl természetes, de például videózáshoz sokszor, főleg mikor így közelre mutatok, most a kamerának is egy Ulanzi lámpa világítása van, akkor az zavaró tud lenni, hogyha nagyon meleg a fény, mert például itt kifejezetten hideg fényeket érdemes használni. Most hát ezt tartalmazza a mi kis dobozunk, és a stúdióba pedig ezt a fényt produkálja. Na, most beszéljünk egy kicsit a tripodról, mert hogy maga ez a lámpa, ezen a tripodon van rajta, és most így összehajtom a látvány kedvéért, és egy kicsit szerintem ki is kapcsolom ezt a kék színű fényt. Így. És megmutatom, hogy a tripodunk az nagyjából így néz ki, tehát egy ilyen kis selfie botként is teljesen jó, csak ugye az a különbség, hogy ez a selfie bot 2 méter hosszan kihúzható, és most ugye ki fog menni a képernyőből, de még látjátok, még mindig húzom, és még mindig húzom, és itt van a vége, amit pedig ugye így szépen, már beleért a stúdió plafonjába, de ez is mutatja, hogy milyen hosszú, és akkor szépen most visszahúzzuk magát a lámpát. És ugye erre nem csak lámpát tudunk fölrakni, mert ugye így szépen lehet hajtogatni, tehát a lámpának a szögét is lehet állítani, de hogyha egy kamerát rakunk rá, akkor természetesen arra is tökéletesen alkalmas. Ez a tripod, aminek egyébként nem is műanyagból van a tripod része, hanem alumínium, 10 000 forintért szerintem ebben a minőségben rendkívül jó vétel, úgyhogy ennek a linkjét is le fogom rakni a leírásba, mert én nagyon meg vagyok elégedve ezzel a tripoddal, úgyhogy én mindjárt 2 is vettem, hiszen 2 lámpám is van. De lehet, hogy 3 kellett volna, mert az Osmo Pocket 3-hoz is kiválóan alkalmas, mert lehet ilyen klassz kis gymis felvételeket készíteni vele. Na, úgyhogy ezek a lámpák nekem nagyon-nagyon jól teljesített. Szeretem benne azt, hogy itt a kvarc kijelzőjén be lehet állítani a paramétereket, és hogyha megjegyezzük, vagy esetleg ide fölírjuk a hátuljára, hogy melyik stúdióbeállásnál milyen fényeket használtunk, akkor könnyen be tudunk állni arra a fényre. Úgyhogy ezt tényleg ajánlom nektek. Tudom, hogy nem egy kempinglámpa, nem egy zseblámpa, de például ha azon töröd a fejed, hogy te is indítasz egy YouTube csatornát, és szeretnél stúdiófelvételeket, én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó beruházás lehet 2 darab ilyen stúdiólámpát vásárolni. Ha tetszett nektek a videó, akkor kérlek egy lájkkal támogassátok az algoritmust. Ha nem vagy még feliratkozva és szeretnél kapni ilyen és hasonló tartalmakról értesítést, akkor a kis csengőt nyomd meg, miután feliratkoztál. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, erőt, reménységet, szervusztok!